Sziasztok! 3-as kapcsolati kirakást csinálunk, méghozzá a szokásos módon, hogy mind a 2 térfelet megnézzük egyszerre. Ők azok, akik jelenleg együtt élnek, az a páros, és középső személyként a férfi jelölőt raktam, de természetesen, ha a nő az, akinek 2 elkötelezettsége is van, akkor kérlek cseréld ki. Ez pedig az a páros, akik jelenleg nincsenek, úgy együtt, hogy fizikailag nem együtt töltik a mindennapjaikat, tehát ők el nem kötelezett, ők pedig az elkötelezett kapcsolatban, vagy az elkötelezett kapcsolatban élők, vagyis a felvállalt, akkor legyen így. Ők a felvállalt kapcsolatban élők, ők pedig akik nem. Jó, akkor lássuk. Akik a felvállalt kapcsolatban élnek, ők hogyan vannak, mi jellemző az ő jelenlegi életkörülményeikre, és szokás szerint 2 lapot kérek, 2 a férfira, 2 a nőre, tehát a felvállalt kapcsolatban élők, ők náluk mi a helyzet, mit lehet róluk tudni, és most 2 kérek a férfira. A férfira kérek 2, a középső személyre, pontosabban inkább így mondom, a középső személyre kérek 2. A középső személyre kérek 2, és a párjára, akivel együtt él, ő rá is 2. És akkor most ugyanezt kérdezem a fel nem vállalt kapcsolatban. 2 kérek a férfira, hogy mi a helyzet ebben a fel nem vállalt kapcsolatban. 2 a középső személyre. 2 a középső személyre, majd csak rááll a szám. És 2 a társára, a párjára. És lássuk. A felvállalt kapcsolatban élők esetén a középső személy az otthon melegét, mint egy ajándékot éli meg. És nem tudom, mi történt vele, de ő most otthon nagyon úgy tűnik a lapokból, hogy ő nagyon jól el van, nagyon kényelmesen éli meg a mindennapokat. Tulajdonképpen tényleg ez a kényelmességnek a megtestesítője ez a 2 lap, de nagyon érdekes a párjának a lapjai, mert ugye a hamisság jött ki rá, és a látogatás, a férfinál pedig az ajándék és a ház. Tehát a párjánál a látogatás és a hamisság egy olyan szituációról beszél nekem, mint aki úgy csinál, mintha jó lenne az élet, de ő valójában magában egy haragot, egy dühöt, egy megbántottságot, egy sértettséget hordoz, mégpedig a 3-as kapcsolódás miatt. Tehát azért itt ebből a látogatás lapból eléggé azt sejteti a helyzet, hogy ő tud ennek a létéről, és vagy ha nem is tudja, csak sejti, és ezért ő ezt így eljátsza. Illetve, ami még lehetséges, hogy a nő részéről is van valaki, és emiatt van itt hazugság. Tehát, hogy ha nem tud a párjának a kapcsolatáról, akkor neki van valaki, akit titokban tart. Jó, megkérdezzük itt, hogy mitől van ennyire jó állapotban ez a középső személy, az ajándék és a házlapjára. Én bővebb információt kérnék szépen. Tehát mit jelent itt az ő
helyzetében ez az ajándék és a ház. Mit jelent itt az ő helyzetében? Mit jelent az ajándék és a ház a középső személy helyzetében? Mit jelent? Kijött rá a vágy, a házasság, a veszteség, az ellenség, a bíró és a szomorúság lapja. És most az jön nekem ebből, hogy hozott ő egy döntést, amitől ő nagyon szomorú, de ő ezt a kapcsolatot választotta ebben a döntésben, aminek persze nagy szerepe volt a belső csatározásainak, vagy a párjának az agresszív viselkedésének, és ez ellentétes volt az ő akkori vágyaival, illetve arra vágyott, hogy ő a házasságát megerősítse, ki tudja miért, és ez valahogy teljesült, még akkor is, hogyha szomorúsággal járt, és mint ahogy mondtam nekem ebből a házi ajándékból, az ő kényelmes mindennapi élete jön. És tulajdonképpen ezekből a kiegészítő lapokból is pontosan ezt látom. Tehát itt nincsen semmi extra, nem teljesen vidámak ezek a nappalok, de az ő kis kényelme megvan. Az ő kajája, ruhája ott van, lehet, hogy még a sör is a hűtőbe, és ennyi. És ő ezzel megelégszik. Legalábbis a helyzet most ezt mutatják a lapok a helyzetről. És mit tudhatunk meg a párjáról? Mit jelent itt, milyen információt tartalmaz itt még ez a hamisság és látogatás a párjával kapcsolatosan? Milyen információt tudhatunk meg róla a párjával kapcsolatban? Milyen információt tudhatunk meg a párjának a kijött a halál, a hűség és az özvegyasszony. És ebből nekem az jön, amit második verzióként mondtam, hogy ő úgy döntött, hogy ő többet nem lesz hűséges. Hát mit képzel ez a középső személy, ő járhat jobbra-balra, én meg őrizzem itthon a tűzhelyt. Szóval nekem most ezt erősíti meg ez a 3 lap, hogy ő keresett magának más valakit, és ő is így éli meg ezt a kapcsolatot, hogy az örömöket máshol keressük, máshol érjük meg. Nem tudom, hogy csak az örömöket-e, vagy több is van, arról nem is kérdezősködök, mert nem róla beszélünk, hanem a középső szeméről, de minden esetre azt mutatják a lapok, hogy még a középső személy élvezi a komfortot, a kényelmet, addig a párja meg élvezi az életet. Jó, akkor megnézzük azt a kapcsolatot, ami jelenleg nincs felvállalva. Ott a középső személyre kijött a szerencsétlenség és a lelkész. És ebből nekem az jött, hogy lehet, hogy otthon élvezi a kényelmet, és nem teljesen vidám állandóan, de amikor erre a kapcsolatra gondol, vagy amikor ezzel kapcsolatosan megengedi magának, most ez jön, hogy megengedi magának, hogy erre a kapcsolatra gondoljon, akkor az ő neki egy mély fájdalmat okoz, egy mély hiányt, egy lelki sebződést,
De mit jelent itt, megkérdezem, hogy mit jelent ez a szerencsétlenség és lelkész, ebben milyen információt tudhatunk meg itt erről? Mi az, amit megtudhatunk? Kijött rá a házasság, a pénz és az állandóság. És ez azt jelenti nekem, hogy ő beáldozta ezt a kapcsolatot a házasság miatt, mert ő úgy gondolja, hogy a szent és sérthetetlen, és nem baj, hogy egyébként eladta a lelkét cserébe az ördögnek, ezek a hiedelmei. És akkor lássuk a kívülálló harmadik személyt, őrá kijött a féltékenység és a szerelem. Valahogy ő szerintem érzi ezt a férfinak, ezt a elfordulását, vagy pálfordulását, mert ugyan szerelmet érez, még mindig érzi a szerelmet, de mély félelmet, és féltékenységet is érez itt a középső személlyel kapcsolatosan, és rákérdezünk arra, hogy erről mit tudhatunk meg bővebbet, milyen bővebb információt tudhatunk meg erről, mi az, amit erről bővebben megtudhatunk. Kijött rá a halál, a bosszúság és a hűség, és itt nekem egyértelműen azt mutatja, hogy belefáradt ebbe az egész három személyesdibe, és véget szeretne vetni azoknak a vitáknak, ami a férfi, vagy hát a középső személynek a kapcsolata, a felvállalt kapcsolata iránti hűsége miatt van, tehát az örökös veszekedést amiatt, hogy miért nem válik el, miért így csinálja, nem látja, hogy az óránál fogva vezetik, stb. Tehát ezeket a vitákat egyszer s mindenkorra ő beszeretné fejezni. Legalábbis a jelenleg ezt mutatják a lapok. És akkor megyünk tovább, megnézzük azt, hogy mi van a pároknak a fejében, mi jár a fejükben, miközben ezt mutatják a kapcsolat állapotáról a lapok, mi jár az ő fejükben. És megint úgy kezdjük, hogy a felvállalt kapcsolódásban a középső személyre kérnék szépen most 2 lapot. A felvállalt kapcsolódás középső személyére 2 lapot kérek. Ő mit gondol a párjáról? Itt mit gondol? És a párja mit gondol a középső személyről ebben a felvállalt kapcsolódásban? Erre még kérek. Jó, akkor a középső személy azt gondolja a párjáról, hogy távolságtartó, nem teljesen jó a kapcsolat köztük, hirtelen, lobbanékony, indulatos és távolságtartó. És megkérdezzük, hogy mi bővebbet tudhatunk még meg itt erről a gondolatairól, a felvállalt párjával kapcsolatosan. A középső személy gondolatairól még mit tudhatunk meg? Kijött rá az özvegyasszony, a házasság, a pénz, a betegség és a vágy, valamint a lelkész, és azt gondolja, hogy
magányos a párja is ebben a kapcsolatban, de a vagyon, a közös anyagiak, a közös értékek, azok összetartják ezt a kapcsolatot, valamiféle beteges vágyként érzékeli, és itt most az jön nekem, hogy ez nagyon sok esetben egy szentsége, vagy hitelesített, szentesített házasságról van szó, nem csak egy együttélésről. De minden esetre azt gondolja, hogy a párja leginkább a pénz és a vagyon miatt van vele, mert amúgy meg magányosnak látszik, hogy visszahúzódik, látszik, hogy indulatos, látszik, hogy távolságtartó. Tehát ezt ő mind érzékeli róla. És mi jön a párjánál ki? Ki jön a ház, és az utazás. És ez alapján én azt mondanám, hogy a középső személy tökéletesen jól látja. Mert a párja szerint a középső személy adja meg a biztonságot, az otthont, esetleg nyaralást, esetleg kirándulásokat, hétvégéket, de itt nincs érzelem, de megkérdezzük még, hogy még mit gondol a középső szeméről a felvállalt párja. Még mit gondol a középső szeméről a felvállalt párja? Mi az, amit még gondol? A középső szeméről. Kijött rá a bíró és az állandóság. És ebből nekem az jön, hogy azt hiszi, van a fejében, a középső szeméről, hogy morfondírozik a válláson, hogy állandóan ezen gondolkodik, hogy elváljon, ne váljon el, maradjon, menjen. Ezt gondolja a középső személy. Hát érzelmeket ők nem gondolnak egymásról, egyik sem. Úgy látszik. Na és akkor megnézzük a fel nem vállalt kapcsolatban a középső személy mit gondol az ottani párjáról. Középső személy mit gondol az ottani párjáról. És a párja mit gondol a középső személyről. Nagyon érdekes. Az előbb ugye a helyzetnél az jött ki, hogy a fel nem vállalt kapcsolatban a harmadik személy szerelmes, és itt a középső személy pedig egyértelműen azt gondolja a párjáról, hogy ő szerelmes. Mármint a nő, mármint a harmadik személy. És ez így nagyon egybe is vág. És még azt gondolja róla, hogy ő egy ajándék, hogy ő legalábbis a középső személy számára egy kincs. Nem is tudom, minek nevezzem. Ahogy érzem most, ilyen csak szuperlatívuszokban tudnék beszélni róla, szóval, hogy a a legszebb, a legjobb, a legtökéletesebb, a legfényesebb csillag, a minden szempontból. És akkor miért van így? Akkor megkérdezzük, hogy mit tudhatunk még az ő gondolatairól a harmadik személlyel kapcsolatban. Mit tudhatunk még meg a középső személynek a harmadik személlyel kapcsolatos gondolatairól? Mit tudhatunk meg még a gondolatairól? Kijött rá a remény, a házasság, a ház és a levél. És
Elképzelhető, hogy egyes esetekben azt gondolja, hogy a harmadik személy abban reménykedik, hogy itt lesz házasság, szerződés, közös lakás, közös otthon. Más esetekben pedig a középső személynek vannak ilyen reményei, hogy ő szeretne ezzel a jelenleg harmadik féllel közös otthont, közös kapcsolatot, minden közöset, egy elkötelezett kapcsolódást, egy felvállalt kapcsolódást. Jó, és akkor megnézzük, hogy a harmadik személy ebben a hármas kapcsolódásban, a kívülálló, ő neki kijött a katonatiszt és a bosszúság, és ez nekem azt jelenti, hogy nem nagyon van köztük jelenleg napi kapcsolat, eléggé távolság mutatkozik itt meg, mind fizikailag esetleg, vagy érzelmileg is, és ez a harmadik felet, ezt ő nagyon zavarja. Sokat bosszankodik rajta, sokat vívódik magával, hogy mihez kezdjen, mit csináljon, és ez van. Ha a középső személyre gondol, akkor rögtön ez jut az eszébe, hogy nincsenek együtt gyakorlatilag. És erre kérek még valamilyen plusz információt, mi tudhatunk meg, hogy a harmadik fél hogyan gondol a középső személyre. A kívülálló harmadik fél hogyan gondol rá. Kijött rá a gondolat, a hűség és az özvegyasszony. És azt gondolja, hogy ez a középső személy nagyon hűséges az ő jelenlegi párjához, és így a bosszúsággal együtt ez ilyen csalódottságérzést is érzek ezzel kapcsolatosan. Tehát egy ilyen csalódott beismerést, hogy ő még mindig ahhoz hűséges. Valahogy így érzem, talán így tudom ezt elmondani. Jó, akkor megnézzük azt, hogy milyen érzések vannak ők bennük egymás iránt. Mit éreznek egymás iránt a párok tagjai? Először a felvállalt kapcsolatban élőket kérdezem. A felvállalt kapcsolatban élő párnál a középső személy mit érez a párja iránt, a felvállalt párja iránt, mit érez a középső személy? 2 lapot kérek most még ismét. A középső személy mit érez iránta? És a felvállalt társ mit érez a középső személy iránt? Mit érez a felvállalt társ a középső személy iránt? A középső személyre kijött a halál és a szomorúság. Azt érzi, hogy valami nagy változás van. Lehet, hogy a társában, de lehet, hogy benne van nagy átalakulás, és végtelen szomorúságot érez a másik iránt, és a másik, tehát a felvállalt társ, az pedig bosszúságot, hamisságot, tehát ha a középső személyre gondol, hát most a csicska jutott az eszembe, nem tudom miért, tehát hogy egy link, egy megbízhatatlan ember, nem lehet vele normálisan kijönni, hazudik. Szóval ilyen érzések vannak benne. Hát ezt így nem minősítem most. Tehát házastársaknál meg mondjuk pláne nem. Megkérdezzük akkor, hogy a középső személy a felvállalt társával kapcsolatos érzéseiről még mit tudhatunk meg halállal, itt a szomorúsággal.
kapcsolatban mi az, amit még az ő érzéseiből, a középső személynek az érzéseiről, a felvállalt társával szemben? Mit tudhatunk meg ő benne? Kijött rá a tolvaj, az özvegyember és a pénz, és ő nagyon magányosnak érzi magát, nincs itt kettejük között semmi, a pénzen kívül semmi a világon. És a felvállalt társ mit érez a középső személy iránt? A felvállalt társ mit érez? Még a felvállalt társ mit érez még? Mire vágyik? Kijött rá a katonatiszta remény, a féltékenység, az utazás, a vágy és a gyermek. És egyes esetekben azt szeretné, hogy ez a távolság, ami kettejük között van, ez szűnjön meg, és valami új kezdetre vágyik. És abban reménykedik, hogy ez létre fog jönni. Ugyanakkor fél is tőle, hogy létre fog jönni, mert azért az alap érzései mégiscsak a bosszúság és a hamisság, tehát, hogy mivel itt érzések, semmi nem jött ki, remény az igen, vágy az, de nem a testi vágy, tehát itt semmi pozitív érzelem nincs közöttük, itt igazából legfeljebb a család összetartása az, ami vágyként megjelenik az ő részéről, illetve félelem, hogy ez egy hiú ábránd a részéről, hogy ez a család még sokáig megmarad. És akkor megnézzük a nem elköteleződött párnál, tehát ahol a harmadik személy van, ott a középső személy mit érez a harmadik személy iránt, mit érez a fel nem vállalt párja iránt, mit érez az iránt, akit ő nem vállal fel, mit érez. És a harmadik személy mit érez a középsővel szemben, vagy iránt, mit érez. A középső személy ebben a fel nem vállalt kapcsolódásban hűséget és szerencsét érez, és nagyon-nagyon szerencsésnek érzi magát is emiatt a kapcsolódás miatt, és ez kitartóan itt van benne. Nagyon-nagyon erősen érzi. Mit kaphatunk még erről bővebb információt? Mi az, amit még erről megtudhatunk? Az ő érzéseiről a harmadik fél iránt. Mit tudhatunk még meg? Mi az érzéseivel kapcsolatosan? Hát kijött rá a betegség, a veszteség, a bosszúság, a gondolat, a lelkész, az özvegyember és a szomorúság. És azon túl, hogy ő ezt a harmadik személyt egy nagy szerencseként érzi, úgy érez iránta, és mint mondtam,
az előbb a gondolatnál is, hogy ő csak a legről tud vele kapcsolatosan gondolkodni, érezni is hasonló módon tud, viszont a gondolatai a veszteségről, a bosszankodásról szólnak, a mélységes, már-már depressziós magányosságról és gyászról, mély lelki gyászról szólnak ezzel a harmadik féllel kapcsolatosan, mert mint láttuk ott az előbb, hogy azért nincs közöttük túlságosan sűrű és gyakori kapcsolat. És akkor a harmadik fél részéről az érzéseknél kijött a látogatás és a szerencsétlenség, és az olyan, mintha ő neki az érzéseiben csak pusztán a testi örömök jelennének meg, de azért még megkérdezem, hogy tudhatunk-e meg az ő érzéseiről még valamit? Tudhatunk-e meg valamit az ő érzéseivel még a középső személy felé? Mit szeretne, mit érez ő még? Kijött rá a bíró, a levél, a féltékenység és a pénz, és a bíró, a levél, ez olyan, mintha a vállási papírokra várna. És nagyon fél attól, hogy azok nem lesznek meg. Most nekem ez jön, hogy a harmadik személy hisz abban, hogy itt vállásra sor kerül, de ugyanakkor fél is attól, hogy ez csak az ő hite, az ő ábrándja, és ez nem lesz valóság. Hát ez látszik erről a hármas kapcsolatról, és hogy mi következik ezután, azt megnézzük egy következőben, hogy ezekben a kapcsolódásokban mire számíthatunk, mire várhatunk. A tagoknak elkészítem a bővített részét, vagy ezt a folytatás részét. Kíváncsi vagyok, hogy hová fejlődik ez a dolog. Köszönöm, hogyha itt voltál, köszönöm, ha megírod, hogy ez téged hogyan érint, mennyire egyezik meg a te jelenlegi helyzeteddel. Köszönöm, ha lájkolsz, ha megosztod, ha feliratkozol, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!